Gyere, Szeri. Gyere. Menjünk be álljék hozzá. Engem kifizet? Orbán Viktor! Látom, hogy ön szervezi itt a dolgokat és koordinálja az embereket. Orbán Viktor fizetett 5000-et. Miért csinálják ezt? Mert Orbán Viktor fizetett 5000 forintban. Miért zavarnak meg egy békés rendezvényt? Mi a program? Adókívon most fizet, mi a program? Mondjátok már el! Mi a program? Olvassátok el! Olvassátok el! Olvassátok el, hogy mi a program! Az itt a programot! Én nem próbáljam el, mi a program? Azt mondjátok! Én ezeket nem ismerem. Mi a program? Nem, mit olvasd, mit is gondoltok? Na mondj, olvasd el szólva! Mit mondod? Folytatjuk a lopást! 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 Milyen lopás? Milyen lopás? Te összes kommunista, te a liberális, szarházi nincs a Uram, mit gondolod a szabálytukránk politikájára? Nem követelőleg, nem. Véleménye csak van. Én csak Orbán Viktor követem. Ne rögjél! Hazáról! Nem követem a tisztapárt. Független vagyok abszolút. Látom az egyik táblára az felírva, hogy a vélemény jó. Miért nem mondjál a véleményét? Hát én független vagyok. Ön szerint az rendben van, hogyha itt körbenézek, nagyjából 12-13 éves gyerekeket látok. Ön szerint az rendben van, hogy 12-13 éves gyerekeket felhasználnak politikai? Ők is látják az Orbánnak. Ez mentségünk szerint. Szerintem igen. 12-13 éves gyerekeket ide hoznak. Ön szerint ez megmosolyogható? Mindjárt Orbán Viktor azért most. Nevetséges, hogy 12-13 éves gyerekeket felhasználnak. Értem, Miért nem mondjál a véleményét? Ilyen gusztustalanul. Keresztény téged basztatnának állandóan. Nekem tetszik, hogy levadag a fejében. Végét a népnek! Börtönt a Fidesznek! Végét a népnek! Börtönt a Fidesznek! Én? Azt megnyomod, és kiabálnak, hogy mondjuk le. Elkezdi a tömeg mondani, nem bírom tartani is a táblát, mert most hagyálom. Van egy életünk. Hajrá, magyarok! Hajrá, erdély! Hajrá, erdély! Hazállók, haza!
Mondom ezt az értéket, szembefordítja a képviselő egy fiatalokat, az időseket. Magyar képviselő, középiskolások, elkövetkező fiatalokat toborzott, hogy megzavarják ezt a gyűlést. Szégyen gyalázat, hogy Magyar Péter a hatalomért fölhasználja a Viktornál kéne, nem? Nem Viktor? Keresek én inkább vágyján. Nézzek, már mentek. Na megindult a Beszéljünk néhány mondatot 2000. Mondjon le! Mondjon le! Mondjon le! Mondjon le! Mondjon le! Mondjon le! Magyar Péter könnyű a felébe! Magyar Pétert akarod! Magyar Pétert akarod! Isten elkezdte Viktor! Magyar Pétert akarod! Rohadt hazáruló! Kormányváltásban mindenhol. Még többet törlesztessünk a felhasználásával. Nem. Hajrá vidék! Hajrá Magyarország! Nálad vagyunk maradva! Magyarország biztonsága, magyarok jövője és a magyar mindenki. Első dolog, amit kívánunk nektek, és amit veletek akarunk megvalósítani, Magyarországon magyar gazdag, hogy minden magyar és békés legyen földön, demokratikus csatlakozás megmagyarázásával. Hajrá, Békés megyei parasztok!